bort. Megint csak azt mondom, hogy bort igyatok. Aztán majd kedvet kaptok a csókolózásra, a virágszedésre, a barátságra, a jó mély alvásra, a nevetésre, és újság helyett reggel költőket fogtok olvasni. Jegyezd meg jól! A borivásnak ugyan nincs múzsája, de ha nincs is helyesen jó bort, csak azt tud inni, aki múzsai nevelésben részesült, állandóan költőket olvas, muzsikát legalább hallgat, ha maga nem is csinál, és képekben gyönyörködik. Ez az ember a helyes időpontot is meg tudja választani a munkára, a sétára, az alvásra, a beszélgetésre, az olvasásra. Csak ezt tudja, hogy szerelmet és bort bárhol, bármikor és bárhogyan.